Minden városnak megvan az az évszak, amikor a legszebb. Párizst állítólag ősszel érdemes meglátogatni. Azonban rossz hírem van a franciáknak, veszélyben van a városuk. Ezúttal ugyanis egy olyan helyre látogattunk, amelyik komoly vetélytársuk lehet. Utunk Szentesre vezetett, és továbbra is Magyarország legszebb települését keressük. A kérdés pedig az, hogy ezúttal jó helyen járunk-e. Szerintem a legjobb helyen járnak, hisz ha valaki körbe kukkant ebbe a városba, akkor láthat rengeteg zöldet, megújult gyönyörű épületeket, láthatja a hivatalos lendületet, és láthatja az emberek mosolyát, hisz szerintem a legszebb mindig az, mikor az emberek tudnak mosolyogni, hisz két ember között mindig legrövidebb út egy mosoly, és szerintem csak rövid utak vannak. Az korán sem meglepő, hogy a városban mindenki mosolyog. Az őket körülvevő díszlet ugyanis egyszerűen elvarázsoló. Azonban Szentes büszke arra, hogy mindez élettel teli, és nem egy üresen kongó múzeum. Az a képített környezet, amelyik a 19. század végén megépült, és ennek a városnak az igazi architektúráját jelenti, az megújult, eredeti pompájába áll a rendelkezésre. A múzeumok városa, hisz a tűzoltó gyűjteménytől kezdve a Fényirdán át a Koszta gyűjteményig nagyon sok olyan gyűjteménye van, ami elvarázsolja a helyieket és ide látogatókat, és hát még egyszer a vendégszerető emberek, akik mindezt meleggé is teszik. És bár Szentes nem tartozik a metropoliszak közé, korán sem kell csöndesen a sor végén kullognia. Olyan adottságai vannak, amelyeknek köszönhetően jó pár nálánál sokkal nagyobb települést is a háta mögé utasíthat. Szentesnek van két kuriózuma, amit szerintem az országban sehol másutt. Egyik a geotermikus energia, hisz 32 olyan termálkút van a városban, meg 65 foknál melegebb vizet ad. Reykjavik után Európa második legnagyobb geotermikus fűtési rendszerét működt együtt több mint másfél évtizede. Ez egy nagyon zöld és környezetbarát megoldás. Szénhidrogént a városi távfűtés gyakorlatilag nem használ föl. Ez a meleg víz rengeteg zöldséget ad az országnak és Európának. A szentesi paprika, a szentesi paradicsom, az fogalom és hungarikumként is védett termék. És ez a meleg víz táplálja a két fürdőjét, a gyógyfürdőt és az uszodát. Azt is szoktuk mondani, hogy időnként a magyar vízilabda nagy öregjei gyógyvízben játszanak itt bajnoki mérkőzéseket, ami a színvonalon időnként meg is látszik. Mindezeket figyelembe véve nem csoda, hogy a város mindenkit egy kicsit rabul ejt, legyen szó őslakosról vagy történetesen otthont keresőről. A város nem tudja kivonni az teljes európai tendenciával magát, csökken a lakosság száma, 1-3% között van 10 év átlagában ez a csökkenés. Az is igaz, hogy az idősebb generáció kezd többségben lenni, viszont a fiatalok is jól érzik magukat itt, hisz rengeteg olyan lehetőséget biztosít, ami más települések talán kevesebben, az oktatás területén, a szabadidő eltöltés területén, a sport területén, hisz Szentes egyik annak a 13 településnek, aki a nemzet sportvárosa, és hát ez mindig a fiatalokat köti meg. Azok a fiatalok pedig, akik valamilyen ok maga a városból elmennek, azért látjuk, hogy rengetegen térnek vissza, hozzák párjukat, hozzák a gyermekeiket, van, aki örök ifjúként az unokáját is hozzá, mert a szentesi érzést azt máshogy nem kapja meg. Sőt, ma már vannak olyanok, akik más településről úgy jöttek ide, hogy a párjuk hozták magukkal, csak úgy meséből ismerték ezt a várost, és gyökeret eresztettek. De mielőtt megnéznénk a város jelenét, egy kicsit fújjuk le a történelemkönyvről a port, és lássuk Szentes milyen múltra tekint vissza. A település egészen az újkőkor óta lakott, a honfoglalás idején pedig egymásnak adták a kilincset a különböző népcsoportok. A legkorábbi írásos emlék 1075-ből származik, és a város emblematikus folyójának nevét örökíti meg. A város nevének eredetét a mai napig nem sikerült tisztázni. Egyes vélemények szerint Zendus János hadvezérnek köszönheti azt, mások szerint a Szente Mágos család nevéből származik. A település sem úszta meg a történelem viharait, de akárhány pofont is kapott, mindig felállt. Jöhetett tatár, török, pusztíthatott a Pest is, Szentes sosem adta fel. Ismerik ugye a mondást, amely szerint teher alatt nő a pálma.
Nem meglepő hát, ha a város címerében egy pálmafa van. A város aranykora a 19. századra tehető, egy ideig még megyeszékhely is volt. Erről tanúskodik a Kossuth téren tekintélyt parancsolóan a megyeháza épülete és a levéltár is. Most csukjuk be a történelemkönyvet, húzzunk kabátot és cipőt, és nézzük meg, mitől is varázslatos, szentes. De hogy csak apró lépéseket tegyünk, először nézzük meg a múlt és a jelen kapcsolatát. Igen, múzeumba megyünk. Azt gondolom, hogy minden kisvárosi múzeumnak van valami jellegzetessége, ez miután a Kossuth József Múzeum az egyik legfontosabb jellegzetessége Kossuth József festményeit tartalmazó terem. Kossuth József bár nem szentesen született, de élete utolsó részét itt töltötte, és a festményeinek az a témaköre, ami legközelebb állt a szívéhez, az itt készült a szentesi tanyavilágba, és az itt készült képek egy részét mutatja be a Kossuth termünk, ami a legkedvesebb látnivalója az érdeklődőknek. Akik jönnek, azok rácsodálkoznak, hogy egy ilyen kisvárosban nem gondolták, hogy ilyen méretű és ilyen szépségű múzeum van, úgyhogy azt gondolom, szinte mindenki kellemes élményekkel távozik. És van szentesen egy az országban egyedüli tárlat is. Ha azt mondom fényírda, valószínűleg a képernyők előtt ülők kicsit tanástalanul néznek maguk elé, de mindjárt megtudják, hogy pontosan mit is takar ez a szó. A fényírda az egy fényképész műterem, ami a század elején gyakorlatilag a szentesi értelmiségének a központja volt, akár szalonnak is nevezhetném. A város értelmiségi polgárainak a találkozó helye volt, Kossuth József is többször megfordult benne. Friedrich volt a fényképész, aki festészettel is foglalkozott egy közepes szinten, de miután nem lett sikeres festő, azt gondolta, hogy a festőknek és a művészeknek a menedzselése talán jobban a profiljába vág, és a fényképész műtermében olyan képeket is feste, vagy olyan képeket is készített, amit később ráfestve ilyen nagyon speciális dolgokká alakított, amik majdnem olyanok, mintha egy mai Photoshop technikával kialakított körképek lennének. Nagyon érdekes, azt gondolom, ha valaki fotózással valaha életében foglalkozott, érdekes azért, mert a technikai eszközök megmaradtak úgy, ahogy ott voltak a múlt század elején. A múlt és a jelen a városban kéz a kézben jár, a jelen keze pedig alkalmanként segít a múltnak. Jó példa erre ez az épület. A formák ismerősek lehetnek. Igen, ez egy zsinagóga volt, de egy kicsit átalakult. Valójában a zsinagógát átalakították. 1997-ben kezdték el az építkezést, és 1998. szeptemberében adták át, könyvtár lett. A környék legnagyobb, és úgy érzem, hogy a legszebb könyvtára is, azt hiszem, ezt mondhatom. Én úgy gondolom, hogy az épület nagyon szép, és ez már önmagában egy hangulatot kölcsönöz neki, illetve azt hiszem, hogy illik hozzá a könyv, a tudomány, a kultúra, és szívesen járnak ide az olvasóink. És nem csak külsőleg emelkedik a könyvtárak fölé ez az intézmény. A külcsíny mellett a belbet sem elhanyagolható. Tulajdonképpen Csongrád megye harmadik legnagyobb könyvtára, és hát itt a térségben valóban mi töltjük be a vezető szerepet. Nem egy nagy múltú könyvtár. 1949-ben körzeti könyvtárként hozták létre. Jelenleg 126 ezer kötettel, illetve dokumentummal büszkélkedhetünk. Ezek könyvek, CD-k, különböző elektronikus dokumentumok, és én úgy gondolom, hogy erre az állományra büszkék lehetünk.
de nem csak az egykori zsinagóga hirdeti a városban, hogy itt bizony vallásos élet is van. Itt szinte minden felekezet képviselteti magát, közöttük a reformátusok is, akik a város egyik legimpozánsabb épületével büszkélkedhetnek. A Szent és Zsigmondos nagy templom a város főterén áll, és egy kimagasló épület a tornyával, 47 méter magas a torony, tehát egy elég jelentős és látszik a város minden pontjáról, központban van. És azt is kell tudni az épületről, hogy nem csak Szentesnek egy nagy épülete, hanem az Alföldnek az egyik leghosszabb hajójú temploma. Magyarország református templomok között is az egyik legnagyobb közé tartozik. Ha körbenézünk a templomban, láthatjuk azt, hogy nem minden oldalon van karzat, tehát egy aszimmetrikus szerkezetű templom, ami különlegessé teszi. Emiatt is voltak problémák az épülettel, elég sok repedés volt a bolt éveken, hogy körbenézünk, látjuk, hogy a egyik oldalon van karzat, a másik oldalon nincsen, és természetes módon a karzatos oldal az nyomja a másik oldalt kifelé. Ezt most a felújítás során, ami ez 2008-ban fejeződött be, úgy tűnik, hogy talán sikerült megoldanunk, hiszen azóta nincsenek repedések az épületen. A templom nem csupán méreteivel számít kuriózumnak. Az orgona 1909-ben készült el, Angster József és fia műhelyében, Pécset volt ez az orgona gyár, mint tudjuk, és a jelentősége az, hogy Magyarországon, illetve Közép-Európában is azt mondhatjuk, az egyik olyan hangszer, amelyik eredeti állapotában maradt meg. Az orgonák nagy többségét átépítették az idők folyamán, bővítették általában. Ez az orgona megúszta ezt a bővítési munkát, és tulajdonképpen ma is az eredeti sípokkal, eredeti orgonaszekrénnyel láthatjuk ezt a hangszert. A nagy templom kapui pedig nem csak a vallásos emberek előtt nyílnak meg. Én azt gondolom erről, hogy ma az egyháznak mindenképpen nyitottnak kell lennie, hiszen nem várhatjuk el azt, hogy a szocializmus évtizedei után az emberek maguktól bejönnek a templomba. Olyan alkalmakat kell szervezni, ahová azok az emberek is szívesen bejönnek, akik egyébként nem jönnének templomba. Ezért ebben a templomban nagyon sok hangverseny van. Ezek komoly zenei hangversenyek is, tehát orgonahangverseny, fúvózenekar, vonózenekar, nagyon sok könnyűzenei koncert is volt már ebben a templomban. Néhányat csak a fellépők közül Szekeres Adriennek volt, több éven keresztül adventi koncertjeit nálunk. Zorán járt ebben a templomban, egy nagyon nagy sikerű koncert adott, csíkzenekar, muzsikás együttes, gospel kórusok voltak már nálunk. Mint megtudtuk, ugye Szentes nem csupán az épületeire büszke, hanem a várost körülvevő és a városban szinte mindenhol kézzelfogható természetre is. A település ugyanis a szószoros értelmében egy oázis. Úgy szoktuk mondani, hogy Szentesen annyi fa van, ahány lakos, tehát 30 ezer darab fa minimum van Szentesen, és emellett nagyon-nagyon sok évelő, cserje, egynyári. Évente körülbelül 50 ezer egynyári palántát ültetünk ki, és még emellé a balkonládákba muskátlikat, amelyek díszítik itt láthatóan a főtéren lévő épületek homlokzatát is, illetve a két nyári virágok összekiültetésre kerülnek, valamint a hagymások, amelyek tavasszal virágoznak. Tehát elmondható, hogy közel olyan 80 ezer virág az egynyáriakkal, kétnyáriakkal egyetembe kiültetésre kerül. Szerencsénkre minden évben tudunk fejleszteni, tehát minden évben tudunk újat varázsolni, újabb egységeket, újabb zöld felületeket. Látható a Kossuth utcán is, hogy a harmadik éve fejlesztjük a Kossuth utcát, és minden évben gazdagodik újabb zöld felülettel, újabb díszburkolattal. Ugyanezt elmondhatjuk a ligetünkről is, ugyanezt a Széchenyi ligetről, illetve más kisebb városrészekről, úgy mint nálunk a kíséri városrész. Tehát nem csak a városközpontra koncentrálunk, hanem az úgymond perifériás részeinket is próbáljuk szebbé varázsolni, élhető
szeretetőbbé, virágosabbá és zöld felületileg gazdagabbá. Ezt elismerte Európa is. Megkaptuk a biodiverzitás fővárosa díjat. Ezben a szerencsés elismerésben volt részünk, amelyhez megpróbálunk továbbra is méltóak lenni, és nem szégyeníteni meg ezt a címet. És ha már Szentes egyik legnagyobb erőssége a sok fa és virág, nem meglepő, hogy egy igen különleges versenyben is elindultak. Lőrinc Márton nyert, a olimpiát nyert kötött fogó birkózásban, és 37 tavaszán ezt a fát Szentes városában ültette el. Ő korondi születésű, de a politikai helyzet nem engedte meg, hogy ott ezt a fát el tudja ültetni, ezért választott szülővárosába, második szülővárosába itt Szentesen ültette el. Az évfája versenyben most második évvel neveztük, most beválogatták a 13 arra érdemes fa közé, hogy lehet rá szavazni, és jelen pillanat a harmadik helyen áll. Ha pedig valaki Szentesen, történetesen mondjuk könnyebb szórakozásra vágyik, sem kell, hogy elutazzon. Emlékeznek ugye a hungarikumnak számító paradicsomokra és paprikákra. Ebből ugye itt akad bőven, így a város évről évre egy fesztivál erejéig belecsap a lecsóba. Maradjunk még a szórakozásnál, csak a kabátot cseréljük fürdőnadrágra. A városban nem meglepő módon 100-150 éves fák között 7,5 hektáron, 8 medencével, éjjel-nappal hódolhatnak szenvedélyüknek a fürdőzni vágyók. A komplexumot pedig nem csak a családok, hanem a felkészülő sportolók is előszeretettel választják. De nézzük meg, milyen a város egy szentesi szemével. Születésem óta Szentesen élek. Szeretek itt élni, mert csendes és nyugodt, és szerintem a legnagyobb előnye az, hogy bárhova rövid idő alatt oda tudok érni, mivel nincsenek nagy távolságok, így akár kerékpárral is bejárható az egész város, és szerintem ez a nagy előnye ennek a helynek, hogy tényleg minden könnyen megközelíthető. Illetve az egyik kedvencem, megmondom őszintén, a Kurcapart. Gyönyörű, szép, nagyon szeretek ott sétálni, mert fel lehet töltődni teljesen. És szerintem ez nagy előnye azért ennek a helynek, kisgyerekes családoknak szerintem például ez teljesen ideális hely. Az utóbbin mi sem csodálkoztunk, ugyanis az úszószökők utakkal és az Esperanto híddal tarkított folyocska lélegzet elállító. Szentes harmóniája pedig mindenkit rabulejt. Inkább csöndesebb városnak mondanám, de megmondom őszintén, én nem tudnék húzamosabb ideig nagyvárosban élni. Inkább, hogyha valami szórakozási lehetőséget keresek, vagy akkor elmegyek egy nagyobb városba, de inkább ide jövök haza. Azt kell mondanom, hogy igen, ide szeretek hazajönni. Ugyanakkor láttuk, hogy a város ezer arcú, így azok is megtalálhatják számításaikat, akik történetesen a mozgalmasságot keresik. Én 1996-ban költöztem ide az édesapámhoz, Nagymágocsról, és jól érzem magam, jól, szeretem, vagyis jó kis nyüzsgős város, de azért csendes is. Úgyhogy én nagyon szeretem, vagy jó itt lakni. Nagymágocs az egy falu, és ottan nincs lehetőség. Például itt a gyerek, a kislányomat ki tudom vinni a ligetbe játszani, vagy parkokba, ja, rengeteg játszótér van, tudunk talán, nem az, hogy mostan keresni kell. Én szeretem, sokkal nyüzsgősebb, mint egy falu. Én szeretem ezt a nyüzsgést, ami itt van. Meg mindig van program lehetőség, egy faluban nincsen. Kevés a szórakozás lehetőség, vagy az, hogy kimozdulj egyáltalán. A
városba látogató rögtön észreveszi, gyerekből nincs hiány, és ez nem véletlen. Én a falun jártam iskolába, itt az teljesen más. Nem tud lehet összehasonlítani a kettőt, de viszont akik ott falun nőttek fel, azok is el tudtak érni eredményt. Csak ugye itten több lehetőség van, délutáni programok, vagy délutáni szakkörök, vagy akkor sport, vagy bármivel kapcsolatban. Egy faluban nem, nincs annyi. A lányom, hogy nagyon szeret itt a kavicsokat gyűjtögeti, dobálja, mászik föl az emlékműre, úgyhogy nagyon-nagyon szeretünk sétálni, meg ő is nagyon szereti a játszóteret, meg megyek a városon, végigmegyek a Kossuth utcán, legalább 3-4 játszótérre el tudom vinni, és mindegyik más. Úgyhogy nagyon családcentrikusok a játszóterek, meg nagyon jó, meg ki tudunk mozdulni. Most búcsúzunk Szentestől. Azt, hogy végül a település elnyeri a legszebb címet, egyelőre nem tudjuk. Hogy mindez kiderüljön, tartsanak velünk legközelebb is. Támogatunk a Magyar Piac Szövetkezet Ligettéri piaca. A film elkészítését támogatta a Hungerit ZRT.